Mire számíthatsz, ha gyermeket küzdősportra járatod? A birkózóteremben mi nagy hangsúlyt fektetünk a mozgáskoordináció fejlesztésére. Odafigyelünk a sérülések elkerülésére. Veszélytelenül tanítjuk meg az alapvető birkózó technikákat. Megfelelő pedagógiai szemlélettel állunk hozzá minden nálunk sportoló gyerekhez. Most van elegem, komolyan mondom már! Egész edzésen erősítünk, ha nem bírjuk ezt megcsinálni! És mindenkivel úgy bánunk, mint a saját gyerekünkkel. Nálunk a gyerekek mosolyogva jönnek edzésre, és mosolyogva is mennek haza. Mondom, mosolyogva! És ami a legfontosabb, hogy megtanulják tisztelni a társaikat és a felnőtteket. Ha te is szeretnéd, hogy gyermeked egy ilyen nagyszerű csapattagja legyen, írj egy e-mailt vagy keresd telefonon. Az első hónap mindenkinek ingyenes. Ez jó lett, nem? Remélem nem látszódik, hogy kopaszodom.